Köszöntöm nézőinket! Azt hiszem, hogy valóban ismerős arc FAT polgármestere, Kocsner Antal. Köszöntöm szeretettel a mai ismerősnek, ő a vendége, és az, hogy valóban ismerős, azt azért hangsúlyoztam, hiszen nem idegenek neki már itt a mi lámpáink, kameráink, hiszen hosszú-hosszú időn keresztül tájékoztat már bennünket a különböző kalandokról, élményekről, szóval valóban egy színes egyéniségön, azt hiszem előre mutathatok ezzel, de talán a sok hobbi, a sok közszereplés mellett még soha nem kutattunk úgymond az emberi múltban, tehát nem néztük meg, hogy milyen kisgyerek is volt ön, egyáltalán hol volt a szülői ház, mindig ebben a műsorban a kezdeti lépésektől indulunk. Nem tudom például azt sem, hogy világ életében Faddi gyerek volt-e. Hát én is köszöntöm a kedves nézőket, és el kell mondjam, hogy nekem Tolna megyéhez tulajdonképpen 1976-ig semmi közöbb nem volt, bár a közelbe születtem, hát elég régen már, még a múlt században mondhatnám úgy is, hogy 1948. októberében egy Baja melletti kisközségbe, Garán. És hát tulajdonképpen ott jártam óvodába, iskolába. Itt nekem az a szerencsés helyzet adatott meg, hogy abban az időben, bár ezt ugye egy átkos világnak szokták mondani, de abban az időben, ebbe a kis faluba már volt külön német óvoda, német, a nemzetiségieknek német óvoda, szerb óvoda és rendes magyar általános óvoda, de ugyanez a verzió megvolt az iskolába is, tehát nekünk csak annyi hátrányunk volt a, ma ugye divatos szóval mondva, kisebbségnek, hogy délután, délelőtt voltak a rendes iskolai órák és a szerb gyerekeknek, illetve a sváb gyerekeknek pedig délután tartották a foglalkozásokat. Ez egy picit talán annyiból jó volt, hogy egy-egy tanár sokkal többet tudott velük foglalkozni, tekintettel arra, hogyha ha úgy jól visszaemlékszem, akkor egy-egy osztályban 8-nál többen nem voltunk, és bizony akkor hát még igazi tanítóbácsik, tanítónénik készítettek bennünket fel az útra, és hát szinte az anyanyelvünket nap, mint nap használhattuk, egészen addig, amíg vége nem lett az általános iskolának, majd megint csak azt mondom, hogy abban a szerencsés helyzetben voltam, hogy Baján megnyílt a Frankel Leó német nyelvű gimnázium, ekkor toboroztak oda olyan gyerekeket, akik németül beszéltek, otthonról hozták a németet, de hát az az igazság, hogy egy osztálynyit nem töltött ki a létszám, és ennek következtében hát teljesen az alapokról indították az első évet, tehát olyanok is bekerülhettek, akik nem tanulták odáig a németet, hanem csak tudtak németül. Hát ismétlés a tudás atya, mint tudjuk, úgyhogy biztos, hogy ez is ráerősített a nyelvtudásra. Hány testvére volt, vagy egyáltalán mit lehet tudni a családi háttérről, szülei? Hát, ahogy azt annak idején mondani szokták, a szüleim azok munkás emberek voltak, az akkori Vörös Traktor állami gazdaság tehenészeti telepén dolgoztak, ilyen brigádvezető, művezetőként, műszakvezetőnek hívták, és hát ők, hál' Istennek, édesanyám, édesapám is mindketten élnek. Még egy öcsém van, aki 3 évvel fiatalabb, mint én. Ő is ugyanezt a tortúrát járta végig iskolázottság szempontjából, és ő szakmunkás ként vált le a 8. osztály után, majd hát egészségügyi végzettséget szerzett menet közben, és akkor ő most a bajai kórházba dolgozik most már hosszú-hosszú éve. Akkor tehát ez azt jelenti, hogy a szülők még mindig a Baja környékéhez kötődnek. Ön az, aki Tolna megyét választotta.
Igen, hát ez nem egészen így volt, hogy tehát ez úgy van, hogy tehát a szülők Bajsbaján élnek, az öcsémékkel közösen egy háztartásba. Én mindig szerettem a kihívásokat, és hát eredetileg háromszori nekifutásra is létszámhiány miatt nem vettek fel az Állatorvostudományi Egyetemre. Ennek következtében mindig vonzott ugye az egészségügyi pálya is, és akkor hát tulajdonképpen azt az időt én Budapesten töltöttem, és az Országos Mentőszolgálatnál végeztem, tehát elvégeztem az ottani iskolákat, ami ahhoz kellett, és akkor egy bizonyos idő után, 3 év eltelte után, amikor már megszereztük a mentőtiszti képzést, akkor rohamkocsira kerültem. És na, micsoda meglepetés! Ezt szerettem csinálni, mert mindig a kihívásoknak voltam azok izgattak mindig. Hát azt hiszem, hogy ez nap. Hát akkor azt nap. Úgy kezdtük még Felkai főorvos úrral a Szobi utcába, hogy egy ilyen, hát ma már lehet, hogy nem is tudjuk mi az, hogy ilyen robur mikrobusz, ami ugye jó NDK-ból kaptunk, és abból lett 2 átalakítva, és hát ugye akkor ez hatalmas dolog volt. Talán nagyobb szó volt, mint ma a Mercedes rohamkocsik, tehát nagyon sok tragédiánál ott voltam, részt vettem a 73-as mendei tömeges vonat baleset felszámolásába. Első kocsiként érkeztünk, tehát egy bizonyos ideig ott a kárhelyparancsnoki tevékenység is rám hárult, még nem ugye megjött a szolgálatvezető főorvos, aki átvette az irányítást, és hát sok tragédia volt, de ennek is megvolt a maga szépsége. Ha csak egy nagyon rövid epizódot elmondok, rohan kocsival Gödöllőre hívtak bennünket, hogy G. Ferenc, 7 éves gyerek, cseresznyefáról leesett. És hát biztos láttak, mi annak idején a nagy divat volt ilyen, meg Gödöllő akkor falu volt, tehát ez 70-es években volt, amikor még ilyen hegyezett lécből voltak a kerítések. Igen, és ez a szegény gyerek leütötte, 7 éves gyerek leütötte a labdát az ágról, de közben ő is leesett. És leesett úgy, hogy erre a kerítésre hassa. 2 lécdarab beleszakadt, egyik a májnak az egyik oldalán és a másik oldalán. Hát mi mentünk ki, bevittük a Koltói kórházba, aznap az volt az ügyeletes, és hogy érdemes csinálni, tehát ott egy majdnem halálán lévő kisgyerek, 7 éves, akit tehát sokból kihoztuk, meg minden rendben raktuk odáig, hogy műtőbe be lehetett vinni, és amikor ott hagytuk, tehát áttettük a műtőasztalra, mert előzetes egyeztetés alapján rögtön műtőasztalra vittük, és amikor ott hagytuk, tehát mentünk volna kifelé, akkor azzal a üveges szemekkel azt mondja, hogy köszönöm, bácsi. Uh-huh. Tehát, hogy mondjam, ennél nagyobb elismerés és egyébként borravaló vagy ilyesmi, ami mondjuk ebben a szakmában is volt, mert nagyon sokan hát ezért csinálták. Tehát ez egy olyan élmény, hogy ezt nem lehet elfelejteni. És ilyen élmények az embernek az életében, mert én sokszor újra kezdtem, tehát sok mindenben, és mindig bejön, ma is bejön az a dolog, hogy azért érdemes küzdeni az emberekért. Ez a Budapest tehát meghatározó volt az ön életében mindenképpen. Én azt hiszem, hogy ez a hivatás, ez rengeteget adhat, és hát adott is. Ahogy ezt hallottuk, hogyan alakult ezután az élete? Ugye azért volt egy nagy álom az Állatorvosi Egyetem, ami most gondolom az állatok szeretetéből is adódott. Ezt azért kompenzálta a mentőszolgálat, és hát tovább megyek, tehát azért ez több hasznot hozott én nekem, mint ezt az epizódot, amit elmeséltem. Mert ugye mondottam, hogy 2 Budán, a Szobi utcában és a Csörsz utcában volt ez a 2 rohamkocsi, és ugyanúgy, mint most, az egyetemistáknak hát úgynevezett szekundáló tevékenységet kellett végezni, és hát nem beszélve arról, hogy ugye azokkal a mentő ápolókkal, mentő tisztekkel, akik hát
ezen a roham kocsin dolgoztak, hát ezeknek akkora nimbusza volt, mint valamikor a katonatiszteknek. Tehát az egyetemista lányok azok, ugye, hát igencsak szerettek velünk jönni, meg hát látták, hogy tehát nimbusza volt annak, amit mi csináltunk, és hát ugye egy ilyen szerencsés, most már 33 év távlatából azt mondom, hogy egy ilyen szerencsés összenézés volt, aki nálam szekundált, a nejem akkor, akivel hát utána aztán házasságot kötöttünk, és azóta 33 éve együtt élünk. És akkor volt az a verzió, hogy valahova közelebb kellene jönni a szülőkhöz, meg minden, és hát akkor többek között volt a Csehák Judit miniszterasszony, akkor hagyta ott azt a körzetet, és hát ajánlották, hogy próbáljuk meg, és akkor megpályáztuk, és hát azóta 1976 óta Faddon élünk. Ez ugye egy új dolog volt az életünkbe. Nem volt nehéz a budapesti nyüzsgés után egy csendes kis... Igazából nem, mert én ugyanakkor mindjárt új kihívás, Szentgáli Gyula volt a kórház igazgatója akkor, akihez én elmentem, hogy segítsen valami állást kapni, mert ugye a nejemnek megvolt, két gyerekünk volt akkor már, ugye az egyik 6 éves volt, a másik 3, mikor ide kerültünk. Fiúk, lányok ők? Fiúk mind a kettő. Az egyik Pakson lakik, az kereskedő, nagy kereskedő, a kisebbik pedig állatorvos és Szekszárdon az állategészségügyi. Akkor csak megvalósult ez a titokban azért ő megvalósította ezt az álmot. És Szentgáli Gyula azt mondta, hogy ne menj te a mentőkhöz, hanem Palánkon most nyitjuk meg a rehabilitációs osztályt, ami ilyen elmerehabilitációs és alkoholelvonós osztály, és oda nekem nagyon kellene egy olyan ember, aki ezt az egészet átfogja és irányítja. Hát akkor kerültem én Nyárádi főorvosasszony mellé, és csináltunk minden nagyképűség nélkül mondhatom, hogy csináltunk egy országvilágra szóló rehabilitációs osztályt az ottani tímmel, tehát olyan, hogy a kórház teljes, majdnem teljes ellátását húsból, tojásból, mezőgazdasági termékekből, de ez olyan tökélyre sikerült vinni az ottani kollégákkal, hogy már utána ipari tevékenységet is folytattunk, tehát dolgoztunk a műszergyárnak, a borsodi vegyi kombinátnak, a butorgyárnak, ami a Keselyűsi úton volt, úgyhogy ott is sikerült azért valamit teljesíteni és újat produkálni. Jártuk akkor az országot, Izsófalvától mindenfelé mentünk betegekkel, színjátszó csoport volt, stb. Úgyhogy nagy sikert értünk el és elismerés, de hát sajnos ez is hamvába hullott azóta, ahogy a pénz fogyott, úgy a lehetőségek is csökkentek. Mikor fordult a politika felé? Hát a politika felé én tulajdonképpen csak a rendszerváltás után. Nekem nem voltak politikai ambícióim, itt még meg, tehát elmondtam, hogy a rehabilitációs, és akkor megint jött egy új a rendszerbe, hogy vadásztársaságoknál kitalálták akkori földművel, illetve akkori mezőgazdaság és élel, mezésügyi minisztériumban, hogy hát szakképzett embereket kell alkalmazni, akik a vadásztársaságoknál irányítják a munkákat, és hát fővadászi beosztásba. Na most hát nekem a hobbim az a vadászat volt, ekkor, mikor hát Palánknál látszott már, hogy tovább fejlődési lehetőség nincs, akkor gyorsan belevágtam a vadászati szakma megszerzésébe, ezért gyorsan Hódmezővásárhelyen egy 3 éves felsőfokú vadgazdálkodási technikumot munka mellett lenyomtam, és akkor lettem a Faddi Vadásztársaság fővadásza, ezt csináltam több mint 10 évig. Ennek következtében hát bekerültem a megyei vadászvezetésbe, ma is
tulajdonképpen ott tevékenykedem, és az Országos Vadászszövetségben is. Itt is megtalálom azt a lehetőséget, hogy a jobbítás szándékával hogyan lehet tovább vinni. Ekkor jött egy sajnálatos probléma az egészségi állapotomban, ez 93-ban, így augusztus táján egy ilyen ritmus zavar következett be, és akkor azt mondták, hogy fizikai munkát abba kell hagyni. Hát vitatkoztunk, de egyértelmű volt, hogy az orvosoknak volt igaza, tehát a fizikai munka nem mehet tovább. Hát mondanom se kell, hogy ez abba az időben ez engem nagyon levágott, hogy nem tudok csinálni semmit. A nyugdíj az ahhoz kevés, hogy éhen haljunk, de megélni meg talán egy picit sok. De hát lényeg az, hogy, és akkor még két gyerek járt az egyetemre, tehát az egyik az egyetemre, a másik pedig még a iskolába, úgyhogy hát ez okozta azt a problémát, hogy akkor azt mondták, hát lődörögtem a faluba, nyugdíjasként lődörögtem a faluba. Nem érezte jól magát? Nem éreztem jól magam, kerestem a helyemet, és akkor felvetődött az, hogy hát képviselőnek megválasztottak, hogy hát alpolgármesternek nem-e vállalnám el, már nekem ismerőseim vannak mindenhol, ahova csak menni kell. Hát jó van, ez adott egy olyan, bár pénz nem volt hozzá, de adott egy olyan erkölcsi tartást, hogy mégis akkor elkezdtem, és akkor egy újabb tovább lépés. Egy újabb valamit, amit hát csinálni lehet, akkor jött be ugye ez a sajnálatos esemény, ami Faddon. Akkor ugye volt, hogy az alkalmatlanság címén a polgármester úr volt az első, akit az országba fölmentett a bíróság, mert a képviselőtestület indítványozta. Akkor többen azt mondták, hát most már egy fél évet csináltad, hát próbáld meg, hát pályázzál, és indítunk. És hát aztán úgy voltam vele, hogy veszteni valóm nincs, meg a barátok nagy része is, akiknek semmi köze nem volt Fadhoz, de Országos Vadászszövetség megye, indulja, nincs mit veszteni, ez az. És hát akkor volt ez 96 augusztusa, és 96 augusztusától most már a harmadik ciklusba Fad érdekeit több-kevesebb sikerrel próbálom hát érvényesíteni a politika terén. Akkor hát most az utolsó választási ciklusnál pedig felkértek arra, hogyha nem vállalnám el, hogy az MSZP színeibe megyei képviselőként a listára fölkerüljek, hát miért ne, és akkor hát ott is elsöprő sikerrel harmadik helyen bekerültem a megyei képviselőtestületbe. Itt megint, hogy azért ne legyen olyan unalmas, amit eddig még nem csináltam, tehát kisebbségi tanácsnoknak kért fel a megyei elnök asszony, amit megint csak elvállaltam, és hát most keresünk annak a lehetőségét, hogy a kisebbségi tanácsnoki beosztást hogy lehet a kisebbségekkel közösen valami nagyot alkotni. Ahogy így hallgatom, szerencsés ember ön. Tehát mindig bár volt valami kudarc, gondolok itt akár a sikertelen állatorvosi álmokra, vagy most mondhatnám, de mindig jött valami, ami jó volt, ami önt igazolta, amiben igenis, hogy sikerei voltak, teljesített, és hát ami tulajdonképpen mindig erőt adott, és egyben biztonságot is. Én biztos, hogy én nem panaszkodom soha az életre, mert én azt mondom, hogy mindig voltak. Tehát azt szokták mondani a népi mondásban, hogy a kerék egyszer fenn, egyszer lent. Tehát én körülbelül annyit voltam lent, mint fenn, úgyhogy mindig, ahogy tetszik mondani. Tehát volt egy kudarc, ami átmenet, és akkor mindig jött valami új ötlet, amiben újat lehetett kezdeni. Ez azzal is járt, hogy tanulni kellett a szakmát, egész más szakmát tanulni, meg minden, de mégis én azt mondom, hogy én most ezzel az 55 évemmel én azt mondom, hogy ennél rosszabb sose legyen, és én nem panaszkodom az eddigi életemre.
Említette ugye, hogy szereti a kihívásokat, és hát itt már utaltam én is, és ön is a hobbiára. Nagyon fantasztikus az, amit ön csinál, és hát nincsen sok olyan ismerősöm, bevallom őszintén, aki ilyen intenzitással erre tenné a szabadidejét, mint ön, ugye ez a vadászat. De hát ugye mi itt szűke pátriánkban ismerünk területeket, mondhatnám, hogy elvadászgathatunk, akinek ehhez van kedve, de ön ennél sokkal messzebbre ment, és hát már szafarik visszatérő résztvevője. Hát igen, valóban. Na most hát ez megint a kihívás, mert amikor ugye ez a vadászati hobbi, meg minden honnan indultunk, Kittenberger, Széchenyi könyveket falva, jutottunk el odáig, hogy megismertük a vadászatnak tényleg a valódi szépségét. Ezek az említett nagy vadász emberek ugye leírták Afrikának a gyönyörű részeit, a gyönyörű vadászatait, és hát nyilván aki ezt elolvasta és belekerült egy ilyen vadászati csoportba, akkor hát lőttem, mert ugye ez úgy kezdődik, hogy ja Istenem, ha lőhetnék, én csak egy őzbakot. Nekem nem kell semmi más, csak egy őzbak. Mikor kezdi az ember, akkor ez már nagyon nagy dolog lenne. Aztán, mikor megvan az őzbak, akkor mehetünk tovább, és ez így működik. És amikor eljut odáig, hogy több száz trófeás vadat ejtett már el, akkor most már abból a szempontból, hogy a 25. gimagancs kerül a falra, vagy nem, ez már nem egy akkora kihívás. És hát akkor 92-93-ba beindult, mikor Afrikába már konszolidálódtak a különböző országokba a helyzetek, és elkezdett Namíbia vadászatokat hirdetni, rendkívül olcsó vadászati lehetőségeket, és akkor merült föl ez a gondolat, hogy hát egyszer csak egy kudut, vagy egy orixot, vagy egy impalát, hát mégis az és ember elejthetne, és akkor ugye elmentünk, és akkor Kittenberger leírt, hogy akit Afrika szelebek csap, az mindig visszavágyódik, és valóban így van, tehát én voltam egyedül, voltam a családdal már Afrikába vadászni, most éppen két hete jöttünk vissza, negyedik alkalommal voltunk kint, és a gyermekem nem vadászik, a feleségem nem vadászik, de ők már most készülnek arra, hogy gyűjtsük a pénzt, és két év múlva újra menjünk ki. Hát bízunk benne, hogy még az élet ad erre lehetőséget. Ez az év viszont rendkívül élményben gazdag volt. Volt egy olyan lehetőségünk, hogy tehát ugye ezt már egy évvel előbb le kell foglalni, és egy ilyen nemzeti parkba együtt vadászhattunk Sam Nujoma miniszterelnök úrral, sőt, közös fotót készítettünk, együtt tudtunk a szórakozásunknak. Hát ő külön, mi is külön, de este, mikor összejöttünk, akkor tudtunk beszélgetni, és nagyszerű élmény volt a társaságában lenni. Az afrikai kalandoknak mi a legnagyobb zsákmánya? Hát afrikai kalandoknak nekem most már tulajdonképpen az antilopfélékből majdnem minden van. Egy volt még egy vízibak, ami hát rendkívül kevés van ott is, és nagyon kevés licencet adnak ki a kilövésre, és ebből most sikerült egy aranyérmes példányt ejtenem, 75 centis hosszúságban, aranyérmes minősítésbe, és hát ez volt az. Hát a bivajok közül még egyelőre csak a csíkos gnú, meg a fehér farkú gnú van, de hát, mint mondtam, két év múlva szeretnénk újra menni, és akkor talán ebből a drágább fajból is már megengedhetjük, hogy nem ötöt lövünk, csak egyet, de árba ugyanannyi. Hát akkor mondhatom, hogy tulajdonképpen faddon, önnél minden rendben van. Hát, hál' Istennek.
Akkor zárjuk ezzel a beszélgetést, és én kívánom, hogy akárhányszor beszélgetünk, akár négy szem közt, akár kamerák előtt, mindig erre a kérdésre, hogy minden rendben van, igen legyen a válasz. Én azt hiszem, akkor nem panaszkodhatunk. Igen, hát azt szokták mondani nekem, hogy te mindig azt mondod, hogy minden rendben van, és nem panaszkodsz. Mondom, miért? Hát ha panaszkodnák, tudnál rajtam segíteni. Hát nem, hát akkor legalább te hidd azt, hogy jól vagyok. Így legyen. Köszönöm szépen, hogy itt volt. A nézőknek pedig a figyelmet köszönöm, meg tartsanak velünk a legközelebb is. Viszontlátásra!